Sziasztok, én Ádám vagyok, és a mai videóban azt fogom nektek megmutatni, hogy hogyan tudjátok használni a multimétereteket. Nekem például itt van egy Unit multiméterem, ezzel mindenféle dolgot meg lehet mérni, de most a szakadást fogjuk vele megmérni. Na hát itt van ahogy com és com, ez lesz a negatív, és ez itt pedig a pozitív. És akkor itt van ez a két kis tű, és akkor ezzel kell megmérni. És akkor beállítjuk ide, ez a sípoló, és hogyha összeérintjük, akkor ide sípol, ez a szakadás jelző. És itt van nekem egy hangszóró, és hogyha meg szeretnétek tudni, hogy el van-e benne szakadva a tekercsbe a rész, akkor meg tudjuk mérni. Még ez egy régi Tesla hangfal, és akkor eléggé hosszú a kábel rajta, de akkor meg is mérjük. Ha sípol, az azt jelenti, hogy jó, nincs benne elszakadva a kábel. Meg is mérem. Tehát ide teszem az mindegy, hogy melyik tűt melyikhez érintem. Csak az a lényeg, hogy sípoljon. Tehát, hogyha sípol, akkor nincs benne elszakadva a rész, és ilyenkor nem jelez semmit, csak jelző. Na most mi azt szeretnénk megtudni, hogy hány ohmos ez a Tesla hangszóró. Akkor átállítjuk 200 ohmra, mert hát itt ezen a műszeren 200 ohm itt a legkisebb. Úgyhogy meg is mutatom. Így már sokkal jobban látszódik. Ez 4,7 ohmos ez a Tesla hangfal. Na tehát ohmot és szakadást már mértünk a műszeren. Oké, most akkor mi legyen a következő? A feszültség. Feszültség akkor átállítom 20 voltra, és így, hogy jobban láthatjátok. És akkor itt van egy lítium-ion cella, és akkor most ezt fogjuk megmérni, hogy hány voltos. Mindjárt. Oda érintettem. 4,26 volt. Most megmérünk egy másikat, mert kettőt hoztam. Várjatok. Ez is annyi, de amúgy kettő van belőle, de mi történik akkor, hogyha véletlenül fordítva mérjük meg, akkor nem történik semmi, hanem itt kijön ez a kis mínusz előjel, szóval nem lesz baja a műszernek, csak kijön ez a kis mínusz előjel. Tehát ez nem olyan, mint a hagyományos műszer, hogyha véletlenül fordítva mérünk, akkor tönkre megy, nem. Akkor most mi a következő? Tehát már ohmot, szakadást és feszültséget mértünk, és ohmot még nem mértünk, most fogunk ohmot mérni, tehát szakadást és feszültséget. Hát ohmot is mértünk, mert a hangszóró az 4,5 ohmos. De hogyha van nekünk itt egy ellenállásunk, és nem tudjuk, hogy hány kiloohmos, vagy hány ohmos, akkor ezt egyszerűen megmérhetjük. Akkor most átállítom mondjuk 200 kilómra, mondjuk én tudom, hogy hány kilómos ez az ellenállás, de amúgy itt meg tudjátok mérni, hogy 220 és 2000 ohm és 200 ohm. És akkor megmérjük ezt az ellenállást. Ez az ellenállás 64, hát olyan 66,7, mindig változik. Tehát olyan 68 kΩ kb. Szóval ennyi. Szóval ezeket tudjuk megmérni egy átlagos multiméteren. Ugye itt van a feszültség 12 volt, 9 volt, másfél volt, 200 voltot is tudunk vele mérni. Ez ugye tehát 200 voltot és 250 voltot, meg ugye van DC és ugye van AC, ez itt az AC, mindjárt át is kapcsolom ide, ide ki is van írva, hogy itt az AC, de most nem mérünk vele 230 voltot, és itt is AC van, csak itt simán 200 volt, itt meg DC 250 volt, és DC 200 volt, és itt van a 20 volt, 2000 millivolt, 200 millivolt és kikapcs. Szóval itt tudjátok használni a multimétereket. Szóval mértünk vele akkumulátort, ellenállást és egy hangszórót, hogy jó benne a tekercs, szóval szakadást, és a hangszórónak ugye az impedanciáját, hogy hány ohmos a hangszóró. Na szóval ezeket lehet egy multiméterrel megmérni. Remélem, hogy segíthettem. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!